Maglódon majdnem 108-os tanuló végez ebben az évben, és mind tovább tanul. A korábbi évekkel ellentétben nem a gimnázium, hanem a technikum a legnépszerűbb a diákok körében. A középiskola kiválasztásában a gyermek, a szülő és az osztályfőnök hárman döntenek, de mindig a tanuló érdekében. Ebben a tanévben 99 végzős tanulónk van. A 99 gyermekünkből 95-en írtak központi felvételit. Tovább tanulni mindegyik szeretne, tehát jelenleg folynak a továbbtanuláshoz tartozó űrlapoknak a kitöltése, a jelentkezési lapoknak, úgyhogy most vannak pont olyan állapotban, amikor ugye a szülők internetes felületen kitöltik, és ezeknek a kódját továbbítják az osztályfőnökök felé, akik átnézik, és utána aláírásra kerül, majd ezután fogjuk postázni őket. Mikor derül ki, hogy kit hova vesznek fel? Ennek áprilisban van a határideje, tehát addig még csak ugye sorrendeket látunk, és még vár ránk a szóbeli felvételi is. Ki dönti el, hogy mi lesz a gyerekből? Maga a gyerek, vagy a szülő, vagy a pedagógus, vagy hárman közösen döntenek? Én azt gondolom, hogy ez egy hármas munka, vagyis erre sarkaljuk legtöbbször a szülőket. Ugye októberben a pályaválasztási napon volt egy pályaorientációs napunk, ami azzal zárult, hogy a 8-os végzős tanulók szüleinek egy szülőértekezletet tartottunk, és ott is mindenkit erre kértünk, hogy nyilván a gyerekkel együtt döntsenek, de a pedagógust is hallgassák meg, főleg az osztályfőnököket. Úgyhogy remélhetőleg így is döntöttek. Van-e sláger szakma? Ki mit választ? A jelenlegi felmérések úgy azt mondják, hogy legtöbb az informatika irányában szeretne tovább tanulni, főleg a fiúk esetében. A lányok esetében, hogyha a szakmáról beszélhetünk, és nem ugye gimnáziumról, akkor inkább olyan szépségipar felé tekingetnek. Ugye az iskolaformák megváltoztak, és abból a technikum az, ami most már egy népszerűbb iskolaforma. Ugye a technikum során érettségit és szakmát együtt szerezhetnek a gyerekek. Konkrétan milyen városokban tanulhatnak a maglódi gyerekek? Hát ugye a legközelebb az Gyömrő, a gyömrői gimnáziumba, illetve Monor, de van, aki Pécerre, ahova azért nehézkes eljutni, sajnos, tehát ott azért a közlekedés nem egy könnyű dolog, illetve Budapestnek a legközelebbi kerülete, a 17. kerület, amin a legnépszerűbb